45 éves lesz a zenekar 2009-ben, tehát ugye ez azt jelenti, hogy 64-ben alakultunk, és ehhez véletlenül a Szarató Sanyi menedzserünk kitalálta, hogy én meg akkor 65 leszek, akkor már két ilyen számunk volt, és még azt is kitalálta hozzá, ő sokkal jobban, mint én, hogy 50 éve zenélek, ugyanis 14 éves voltam, amikor először bedobtak a mélyvízbe az újszegedi Tóth kocsmába. És hát szóval ez a három szám így adta magát. Az egyik poénja lesz a koncertnek, hogy a Full Moon is föllép külön műsorra, de a kevesen tudják, hogy közülük több kiváló hangszeres zenész van. It's gonna take time, a whole lot of precious time. It's gonna take patience and time. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real.
the feeling that I feel. I know it's what I'm meant to do. I know that I really can do it. But it's gonna take money. A whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money. To do it right, child. It's gonna take time. A whole lot of precious time. It's gonna take patience and time. Mindig őt hívtuk, és tulajdonképpen ő azért nem lepődik meg azon, hogy mit kell fújni a színpadon, nem azért, mert én megtanítottam, én hozzá se nyúltam a gyerekhez, ez szó szerint is igaz, hanem ő keverte a lemezeinket, és amíg ott a számítógéppel molyolt, addig megtanult az összes számot, tehát magyarul nagyon gyakran előfordult, hogy én nem értem rá, vagy valami más volt, és akkor a Gabi tudott helyettesíteni. Meg hát gyerekkorom óta ezeket a számokat hallgattam otthon. Hát igen, mert kénytelen volt szegény gyerek. Igen, tehát ezért is tud jó beilleszkedni, és a többiek is elfogadják. 77-től a fúvósokkal nézzük meg azt a 8 taktust, 77-es. Nekem egy negyed hanggal odébb van. Mert? 77. 1, 2, fúvós. 1, 2, 3. A Kecskeméti Jazz Orchestrának vagyok művészeti vezetője, és más big bandekben is muzsikálok előszeretettel. Nagyon közel a szívem, ez kedvenc műfajom, és hát a hangszerelés, amire megkértek, az pedig kihívás, és az jó. Az a legegyszerűbb fajtája a hangszerelésnek, hogyha az embernek minden megvan itt, fog egy papírt és leírja. Na most ez nagyon ritka. Tehát én is ültem azért rajta egy picit. Ezeken három szám volt a feladatom, azért teljesítettem a kihívást. És a zenészek mit szólnak egy-egy kottához, amelyet te alkotsz? Ez érdekes, mert a Dixieland műfaj, amit ugye a Molnár Dixieland is űz, alapjában véve improvizatív dolog. A hangszerelések azok ilyen head-aranzsok, amik fejbe vannak, és úgy körülbelül nagyon jók, és körülbelül a három fúvósnak az úgy elég is. De hogyha már hét fúvósról beszélünk, akkor ugye nem csak a gázsi több, de hát bizony azt jobban meg kell nézni, mert a hét embernek kell ugyanúgy játszani egymás mellett adott esetben. I'm saving my love for you. I know for certain that what I love, I'm through with threatens you. Saving my love for you. Love.
magic corner, in a corner, don't go nowhere, why do I care? Your kiss is my world waiting for, believe me. I'm through with her, don't care to go. Saving my love for you. Borzalmasan élvezem, és nagyon hiányzott eddig, hogy magamat adhassam, és hogy élő emberekkel dolgozhassak, láthassam a zenészek szemét, meg láthassam, hogy hogy csinálják ezt. Ez egy nagyon klassz szakma, nagyon nagy élvezet együtt játszani. Begyakorolni szerintem nem lehet. Inkább pontosan arra a pillanatra építve, hogy ki mit ad bele a levesbe, mert ez egy főzés, egy ilyen nagy közös főzés. Fűszerezés, kóstolgatjuk. Én legalábbis úgy látom. Tehát nem sok előre begyakorol dolog. Nyilván szöveget tudni kell. De hát itt jegyzem meg, hogy azért van olyan, amikor az ember egy dalt először énekel, és akkor azért halálra izgulja magát, hogy most eszembe jut, vagy nem. Most is elő fog fordulni a koncerten? Hát itt szinte mindegyik dalt először fogom énekelni. Ocsony krasznaja, na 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 na. Чорные очи пламени и манят они страны дальние, где царит любовь, где царит покой, где срана до мне, где враждебство ведь. Очи чёрные, очи гудие, очень страстные и прекрасные, как я бью я вас, как боюсь я вас, знать, увидев вас, я не в добрый час. Очи черные, очи пламенные, я маня. Thank you.
olyan élvezettel játszanak, hogy csak figyelni kell, és rájuk kell hagyatkozni, hogy ők hogy csinálják. A közönség egy ideig elfordult ettől a zenétől, és aztán visszafordult hozzá. Most én úgy érzem, hogy éppen egy ilyen a hullám felső részén vagyunk, és nem is elsősorban a zenekarnak köszönhetően, hanem azért, mert most egy olyan periódust élünk meg, amikor a gépzenéből talán kezdenek még a fiatalok is egy kicsit kiábrándulni, és az élő zenét szeretnék meghallgatni. Thank you.
nagyon nagy nehézség volt, hogy itt Szegeden, amely egyébként egy kultúrváros van, zeneiskolája van, most már ugye az egyetemhez tartozó zene, tanszak, egyetemi tanszak, de azelőtt is ott volt a konzi. És tehát rá kellett, hogy jöjjünk, hogy nem szaladgálnak az utcán százával, sőt, hogy a Dixieland zenészek, vagy egyáltalán a jazz zenészek. Mi a fiatal korunkban sokat beszélgettünk arról, ó, gyerekek, ha megöregszünk, akkor itt annyi zenész lesz, és lenyomnak bennünket, mint a bélyeget, és nem ez történt. Szóval vannak fiatalok, rendkívül ügyesek, hála Istennek, de nem itt Szegeden, és sőt, aki Szegeden előkerül, az mind fölmegy Pestre tanulni. És amikor ők volt az illető, akkor pedig hosszas munka következik, mert az előző, mit tudom én, 60-80 vagy 100 számot, amit már kigyakoroltunk, és mit tudom, előről kell kezdeni betanulni. Írottak a zeneiskolában, de hát milyen hangszer legyen az. És akkor hát mondtam, hogy tudok furuljázni, és akkor ott sok vita volt ezen, és a vitát egy dolog döntötte el, egy május 1-én, ugye akkor köteles az ő fővonulás, Újszeged, Liget, apámék ücsörögnek, kártyáznak, söröznek a Ligadóban, és elkódologtam az asztaltól, és azt láttam, hogy a szaxofonos mellett egy hosszú, fekete hangszer, ami nem tudtam a nevét, csak fölvette, és eljátszott valami klarinét számot, az sem kizárt egyébként, hogy a kis virág volt, amit én magam is azóta szívesen játszom. És hát annyira megtetszett a hangja a hangszernek, hogy odarohantam apámhoz, elrángattam az asztalt, és mondtam, hogy ez milyen hangszer, szóval ez a klarinét. Na, én ezen szeretnék tanulni. Thank you.
nagyon nagy leszke volt, amikor 62-ben Magyarországon járt a Chris Barber jazz band, ugye ők angol Dixieland zenészök, és én megjelent egy magyar lemez. Jóval később megtudtam, hogy a neveket, hogy kik játszottak, és ez a Jan Wehler nevű klarinétos. Én jól emlékszem, hogy anyám szegény idegmajt kapott tőlem, mert röggel bekapcsoltam a primitív Calypso Magnót, aminek egyébként volt egy nagy előnye, hogy le lehet lassítani. És hogyha nagyon gyors hangok voltak, amiket nem egészen hallottam, akkor lelassítottam, és azt csináltam, hogy reggel pizsamában elkezdtem leszödni hangról hangra ezeket a szólókat, illetve amiket fújt a lemezőn, mert átvettem ugye Magnóra, és este ugyanabban a pizsamában úgy zavart anyám be az ágyba. Én nekem ez annyira tetszett, hogy mai napig is szinte hangról hangra tudom az egész lemez összes szólóját. És ugye a nagy poén az egészben az, hogy ezt volt 60-as évek elején, és most néhány évvel ezelőtt a Don Dixie gálán ezt már idős korában vendégül tudtuk látni. Hát ezt a lemezt lemásoltuk CD-re az eredeti borítóval, és azt adtuk neki ajándékba, hogy már ő el is felejtette. Azt arra emlékezett, hogy Magyarországon jártak, de hogy itt kiadtak egy lemezt, és akkor ő hogy fújt, ezt nem tudta, és utána írta nekünk, hogy óriási élmény volt ezt újra neki meghallgatni. És én nekem azzal találkoznom idős korában, avval az emberrel, akivel én olyan lelki kapcsolatban voltam a hangokon keresztül. Hát szóval ez nekem valami fantasztikus érzés. Ez ugyanolyan, mint a Mr. Eckerbeek is rengeteg sok szólóját így próbáltam utánozni, és aztán találkoztunk vele kétszer is kint, és akkor beszélgettünk vele. Tehát ezek a nagy dolgok szerintem. Ez a gyakorlás most már nálam úgy, mint hogy fejlett. Tehát
én megragad egy dallam a fejembe, és azt el is tudom játszani a klarinétot, nem kell hozzá, hogy elővegyem és kipróbáljam, hanem ha nekem az agyamban benne van a dallam, akkor azt legközelebb beszövöm egy improvizáció közé, tehát akkor most minek vegyem elő, tehát a technika már a korai időszakban megszületett hozzá, és hát ez a módszerem tulajdonképpen, ezt nem ajánlom senkinek sem, mert teljesen egyéni, de hát ez most így történt. Semmi köze nem volt a zenének, most az, hogy én a madarakat is figyelem, vagy nem tudom. Nyilván a tanárság az később jött, mert nem is lehetett más szakra beiratkozni akkoriban. Tehát biológia kémia szak volt, meg biológia földrajz szak, és ez tanári szak volt, el kellett végezni, ez volt a feladat. És hát igazából én nem is gondoltam magamat tanárnak, de hát oda kerültem is. Magam is éreztem, hát azt, hogy ilyen monoton előadási stílusom volt, hát talán most már nincs, mert levetkőztem, de én nevelőtanár voltam nagyon sokáig. A kollégiumi nevelőtanárság mellett tudtam zenélni, tehát ha 3 hétre elmentünk mondjuk Hollandiába turnézni, akkor meg lehetett az igazgatóval, meg a tanárokkal beszélni, hogy majd én ezt visszaadom, ugye cseréljük el az időt, és akkor ez így is történt, és minden helyen elfogadták ezt tőlem. Ehhez nyilván költ egy családi háttér, költ egy felség, aki elviseli ezt a sok hülyeséget, hogy én fogom magam, mikor fáradt vagyok a zenében mondjuk például, akkor azt mondom, hogy én csak a természetben tudom magam kipihenni, és összeszedem a fotós cuccom, meg a távcsőm, és kirohanok valahova, és ott néha az 4-5-6-8 órát elmolyolok, és hát akkor nem vagyok otthon, tehát na de az biztos, hogy kicserélődöm, tehát ami ott jó levegőn kint, és nem a belső hangokra, meg a stressz figyelem, hanem éppen fordítva, az kioldódik az emberből. A szűk kis kapu alatt, a tábla ég leszakad. Yo!
Magáról az orosz turnéról tudnék külön mesélni, de Novosibirskben az volt a legnagyobb poén, hogy egy fiatal srác, tökéletesen beszélt németül, oda hozza nekünk a legelső lemezünket aláíratni. Tehát Szibéria szívébe, hát mi teljesen el voltunk álmulva, és mondja németül a srác, hogy ő kérne erre aláírni. Hát természetesen nincs akadály, de honnan szökte a lemezt? És akkor kiderült, hogy hát ő járt Leningrádba, és Novoszibirszkben, Leningrádba, jó, valami dolga volt ott, és ott az üzletben ők vásárolt. És hogy került oda? Hát kiderült, hogy a Hungaroton vállalat aztán a szocialista országokban szétszórta a mi lemezeinket, amiről mi egyébként nem tudtunk, mert akkoriban nem volt divat az, hogy még a zenészt értesítsék, hogy hány ezer példányban is még járjon utána, nem tudom milyen jogdíj. Egyszerűen kifizettek bennünket, és jó napot kívánok! Az improvizáció maga egy játékos műfaj. Tehát az, hogy én eljátszok egy dallamot, és utána, mivel tudom a harmóniákat, tudom, hogy hány ütemből áll az a nóta, és az alatt ez a két behatárolt dolgon belül én nekem szabadságom van. Ez valami fantasztikus, és ha szabad ide belevonnom egy zárójelbe, hogy a madarakat, mik repülnek, és hogy miért szerettem őket, hát azok is a szabadság elképe. Tehát én nekem ez a kettő valahol az agyamban összejön. Na és visszatérve az improvizáció, ez a játékosság, hogy nekem van egy óriási szabadságom a zenében, az egy örömzenét produkál, amelyik ráragad a közönségre, hogy akik ezeket játszák, az összes kollégám, mind akivel egyáltalán játszottuk ezt a zenét 45 éven köztük, vidám emberek voltak. Tehát ezek nem egy besavanyodott, nem tudom, valakik, hanem tehát ment a hülyeség végig. Hát a Krétek Kacsi gitáros volt, aki a Kristályban kísérő gitározott velem, és hát ezt soha nem tud banjozni. És rábeszéltem egyszer, hogy neked ezt mögök, és fél évig kísérletezett azon, hogy majdnem abba hagytam, és végén addig gyűrte, még teljesen beletanult. Thank you.
Salla Illaci nemrég van velünk, és látta, hogy más trombitást nem találunk itt a környéken, ezért ráfeküdt, és mostan egészen jó csinálja, ő vásárhelyi, és hát mint kollega is rendkívül korrekt is. Nagyon szeretjük. Jelenlegi tagok közül, aki legrégebben játszik fel, az a Garai Márta. Ő neki van egy kisugárzása, egy előadó érzéke, hogyha ő neki jó kedve van és hangulatban van, akkor fantasztikusak a zongorázik, úgyhogy a közönség az maga alatt van. Tehát ez simán csak azért, mert a Márta zongorázik ott. Kicsi Árpád betegsége miatt kénytelen volt abba hagyni, és kb. 3 évvel ezelőtt, és nem is tudom, hogy bukkantunk rá a Fajszi családra. Ő Érden lakik, és tulajdonképpen tűzoltó. Tehát úgy tűzoltó ő, hogy százados ugyan, de még lehet, hogy tüzet nem látott, mert harsonázik az országos tűzoltó zenekarban. A Miki country zenekarba bőgőzött, először még basszusgitározott, és hát ő maga mondja, hogy egy évébe telt, mikor, hogy a Dixielandbe átszokjon, hogy itt hogy is kell bőgőzni. Az első 20 évben ő dobolt nálunk, és most, hogy a Kalocsai Géza 23 év után szintén egészségügyi okok miatt
kilépett, a Jóskát visszahoztuk.